Horgászatunk első éjszakája. A negyedik kapás után végre sikerült megfognom az első halamat. Az első három az elment sajnos. Meg is mutatom, hogy ő is úgy akarja. Nagyon szép spanyol mintás tükörpontyot sikerült fogni. Nagyon szép, egészséges. Mindjárt meg is mérjük. Feltettek, akkor azért ne önts a létszős. Ilyen 13-14 körül satszolom, mindjárt ki is derül pontosan. Nincs betárázva a mérleg, de majd leununk belőle. Mindennel együtt 14,2, ha jól látom. 13 biztos megvan.
Elsőnek nem rossz. Nagyon szép. Túránk második napjának reggelén járunk. Az iménti kapásra reagálva sikerült szákolni ezt a tükröst. A második halnak ez se rossz, de még mindig nem az, amiért jöttünk. Mindjárt is mutatom. Two hours later. Nem nagy. 12-re satszolom. X12, de szép. Jó van. Gyorsan lefertőtlenítjük, aztán mehet is vissza. A túránk második éjszakáján járunk. Hát végre megjött az első nagyobb halacska. Olyan 18 körülre satszolom. Meg is mutatom nektek. Nagyon szép, tükrös. Nem lesz egyszerű. Nagyon szép. Egészséges. Ez is a jobb oldali bójáról érkezett. Egyszerűen nem kellett rámenni, mert hamar feljött a vízfelszínre. Kíváncsi leszek, mennyi lesz, pontos súlya. Igen, jól satszoltam. 18,3. Hát 20 kg nincs meg, de itt már nem panaszkodok, azt gondolom. Gyorsan lefertőtlenítjük őt is.
Nagyon szép duci. Szája neki is egészséges, érdemes megnézni. Egyedül ez egy seb van rajta. Nincs is nagyon mit lefertőtleníteni. Még talán itt egy kicsit. Nagyon szép egészséges. Őt se fogták meg mostanában, úgy néz ki. Hát ezekért a halakért jöttünk igazából. 20 kiló nincs meg, de ez már bőven jó. Nagyon szép. Csodálatos. Neki is hatalmas farokiszonya van. Egészséges példány. Na, menj szépen utadra. Szuper. Szeretném nektek bemutatni azt a végszereléket, amit jelenleg mindkét botomon használok. Ez egy rendkívül egyszerű végszerelék, aminek a gerincét egy 25 librás, kb. 120 cm hosszúságú leadcore alkotja. Az Oolong Clipsbe 140 g-os kockaolmot helyeztem, ennél kisebbet sosem használok. Fontos tényező az, hogy mikor kiválasztjuk az Oolong Clipset, ahhoz egy megfelelő méretű quick change-et használjunk, ugyanis az akasztás pillanatáig ennek fixnek kell lennie, és miután megtörténik az akasztás, ennek a kötésnek oldania kell, és ezután az olmunk az képes lesz elcsúszni a leadcore-on. Az előkém az egy 20-25 cm hosszúságú, 25 librás bevonatos előke zsinórból áll. A horgom az 2-es méretű, ennél kisebbet soha nem használok, ugyanis úgy vettem észre, hogy ez az a méret, amivel biztonságos akadást tudunk elérni. Megfelelően tartja a halat a nagyobb öböl kialakításának köszönhetően. Összességében ez a végszerelék rendkívül egyszerű és rendkívül eredményes, úgyhogy ajánlom mindenkinek.
harmadik nap délutánján járunk, amikor is sikerült megfognom az első értékelhető halamat. Meg is mutatnám nektek, egy nagyon szép pocakos tőponty. Egy körülbelül 15 perces fárasztás után adta meg magát. Egyszerűen gyönyörű, nagyon örülök, hogy végre tudtam egy halat mutatni. Már kissé kezdtem megijedni, hogy nem fogok semmit ezen a túrán. Ez a halom ugye egy 2,5 napja előetetett helyről érkezett, amit eddig nem pecáztunk, és úgy néz ki, hogy meghozza hozzá fűzött reményeket. És még mindig egy éjszaka előttünk áll. Szóval remélem, hogy tudok még egy ilyen szépet fogni. Már annak is nagyon örülnék. Mérjük is meg. És 15,2 kg. Ennek is egészen szép szája van. Adj egy kis vizet. Szerintem csak a mi porogütőttesebünk van rajta jelenleg, ami sajnos nem túl jól akad. Ezért egy kicsit vérzik a hal. De mindjárt teszünk ellene. Egészen szép szája van. És engedjük is vissza. Még mielőtt besötétedik, összefoglalnánk egy pár szóban azt, hogy milyen stratégiával álltunk neki horgászni. A túra elején azt beszéltük meg, hogy összesen 6 darab bolyát fogunk elhelyezni, és a jobb oldalt lévő 3 bolya lesz Zenye, a bal oldalt 3 pedig a Csabié. Mindegyik bolyáról eltennénk egy pár szót. Azt külön elmondanám, hogy én is elhelyeztem egy olyan bolyát, ami csak az utolsó éjszaka horgászunk, és addig csak etetünk, valamint a Csabi is. A jobb szélső bójám, ami egyébként a legtöbb halat adta, egy méter, másfél méteres törés alján helyezkedik el. A bal oldali, ami egyébként a középső bójám, az a nyílt vízen található. Itt semmilyen mederviszonyváltozás nincsen, nem vettem észre, pedig alaposan megradaroztuk a helyet. Az is adott egyébként elég szépen halad, de a legjobban, mondjuk úgy 70%-ban a jobb szélsőről vettem ki a halaimat. És ugye a bal oldali bójám, az ugye egy olyan bója, mint ahogy említettem, ezt 2 napig csak etettük, pihentettük, és most húztunk be mindketten az elkülönített bójánkra. Nekem jobbról balra haladva, ugye a középső 50 méterre helyezkedik el kb. A Balázsétól. Azt én is egy előetetett helynek hagytam meg. 2 napig bírtam ki, hogy ne horgásszak rá, nem bírtam ki az utolsó éjszakáig, mert izgatott voltam, mivel az elmúlt 2 napban nem igazán sikerült értékelhető halat fognom. És körülbelül egy órával ezelőtt húztam rá arra a bójára, ami nem sokkal később egy 15,2 kg-os
pontyot érkezett. eredményezett. Igen. Ugye azért választottuk ezt a taktikát, hogy csinálunk 2 elkülönített bóját, mert azt reméljük, hogy azáltal, hogy ez egy nyugodtabb, pihentetettebb rész, amit ugye természetesen ugyanúgy etetünk, attól függetlenül, hogy nem horgásszunk rá, illetve csak az utolsó éjszaka. Ugye ezáltal egy nyugodtabb részt hagyunk, ami azt reméljük, hogy ugye a nagyobb halak is bátran mernek ott falatozni, és tudják, hogy adott időközönként ott ugye elhelyezünk nekik ízletes falatokat. És hát ugye most érkezett el az idő, hogy végre learathatjuk a babérokat, remélhetőleg, és sikerül majd az éjszaka folyamán, valamint a holnap délután folyamán az elkülönített etetett bójákról szép halakat mutatni nektek. Ahogy említettem, ugye a jobb oldali bójám ez az előetetett hely, a másik 2-t attól balra helyeztem el, az egyiket 50-60 méteren, ahol radar segítségével találtam egy 30-40 centis törést, annak a sarkát próbáltam. Onnan 2 kisebb halat sikerült fognom, a bal szélső pedig körülbelül 80 méteren helyeztem el, ahol találtam egy 1-2 méter hosszú kis emelkedőt, ahol egy kicsit hínaras is volt, úgy vettem észre. Onnan nem eredményezett kapást. Most a legelső értékelhető halam az előetetett bójáról érkezett, és remélem, hogy még az éjszaka folyamán tudok 1-2-t elcsípni onnan. A taktika egyelőre működik, reméljük, hogy akkor a folytatásban még tudunk nektek mutatni párat. A kamera velünk lesz, és ha úgy van, forogni fog. Hát amíg a reggelimet összekészítem, addig összefoglalnám nektek, hogy hogyan is telt az utolsó éjszaka. Sajnálatos módon egyedül maradtam, úgyhogy Csabinak haza kellett mennie tegnap este. Az éjszaka folyamán összesen 2 darab halat sikerült az előetetett bójámról fognom. Ezek 11 és 12 kilósak voltak. Azt reméltük, hogy majd az előetetett bójákról fognak jönni a darabosabb halak, azonban ez nem így történt. Ennek az oka véletlenül az, hogy ez a 2 nap előetetése, ez úgy tűnik, hogy kevés volt. Valamint, mivel ugye a Csabi hazament, így az ő bójáját eleve csak tegnap este mondjuk 8 óráig tudtuk horgászni. Összességében eltekintve attól, hogy egyedül maradtam az utolsó éjszakára, úgy gondolom, hogy ez egy rendkívül eredményes és élvezetes horgászat volt. Reméljük, hogy nektek is tetszett, és hogyha a jövőben szeretnétek hasonló jellegű tartalmakat látni tőlünk, akkor mindenképpen iratkozzatok fel, és hamarosan jövünk a következő kis videóval.